Közel 20 évet töltöttem el kórházban, gyermekgyógyászaton. Szerettem a hivatásom, de sok minden hiányzott, olyanok, melyeket önök is hiányolhatnak. Sokkal több idő a gyermekekkel, másfajta jobb élet, és persze mindez egészségben. Sokan 50-en túl, gyermekekkel és több unokával még mindig az esélyeket latolgatják, helyüket keresik. A mai világban ez nem könnyű, de ebben a cégben elérhetőek lesznek azok az álmok, melyekért érdemes tenni. Nagymamaként boldog vagyok, hogy szeretteimnek azt adhatom, amit megérdemelnek. Egészséget, időt, közös utazásokat, tanulást európai módon. A változtatásra az esély itt van önök előtt, mely egy cégünk, a Vision kínál. Egészség, pénz, idő. Ki ezekkel egyszerre egy időben rendelkezik, az szabad és független. Hagyományos vállalkozóként a pénzért feláldoztam az egészségemet és az időmet. A hálózati marketinget pedig elutasítottam, mert véleményem volt róla, tudásom viszont semmi. Majd változtak a körülményeim, a hozzáállásom, és rájöttem, hogy a Vision adta lehetőséggel egyszerre mindhárommal rendelkezhetem, és ezt kínáljuk mindenki számára egyenlő eséllyel. Csatlakozhat ön is ehhez a kiváló csapathoz. Ezt kínáljuk mindenki számára egyenlő eséllyel. Csatlakozhat ön is ehhez a sikeres csapathoz. Kereskedelemben és vendéglátóiparban dolgoztam évekig. A számomra fontos dolgokban egyszerűen nem volt meg mindenem. Nem feltétlenül a pénzre gondolok, hanem az egészségre és a szabadidőre. Szüleim példáját követve és a segítségükkel évek óta ismerem és tanulom a hálózati marketinget, mint szakmát. Néhány éve megtaláltam azt a céget is, ahol valóra válthatom álmaimat. Hiszen ezekkel a termékekkel hosszú távú egészséget biztosítok a gyermekeimnek és magamnak, az ő tempójukat bírnom kell még 10-15 évig. A Vision adta lehetőséggel van időm rájuk, nem maradok le egyetlen fontos eseményről sem azért, mert dolgoznom kell. 3 gyerek mellett itthonról járulok hozzá a családi kassa bevételeihez. A mai rohanó világban fontos, hogy egészségesen, nyugodtan, egy biztos jövőképpel példát mutassunk gyermekeinknek. Az én választásom ezért a Vision. Családi vállalkozásunkat 20 éve vezetem. Mindig foglalkoztatott a többirányú jövedelem, hogy nagyobb biztonságban legyen a családom. De mindenki tudja, hogy egy újabb vállalkozás elindítása nagy tőkét igényel. Viszont a Vision Társaság nagyon komoly üzleti lehetőséget nyújt bárki számára. Kicsi tőkével, kitartással megvalósítható a szabadság és a függetlenség. Üzletasszony és 3-szoros nagymamaként meg vagyok győződve, hogy erről a lehetőségről bűn beszélni. Természetgyógyászként találkoztam a Vision Társasággal. Nekem nagyon fontos a hozzám fordulók bizalma, ezért mindent kipróbálok először, és csak akkor ajánlom másoknak, ha nekem már bevált. Első perctől kezdve tudtam, hogy ez az, amire vártam, mert itt megkaptam mindazt, amit a gyógynövényekről tanultam. Biztos vagyok abban, hogy a legjobb helyen vagyok. Ráadásul a Vision által olyan ajándékokat kaptam, amelyekben egyébként nem lett volna részem, mert beutazhatom a világot.
Volt pánikbetegként duplán örülök azoknak a luxusutazásoknak, amelyeket a társaságtól kapunk ajándékba. Természetesen azért, amit teszünk magunkért, a csapatért és az egész Visionért. Egy jobb és teljesebb életet élhetünk, és ezt ajánlhatjuk a barátainknak. Nekem a Vision az igazi egészségügy. Fiatalabb koromban sokáig úgy gondoltam, az egészségemmel nincs és nem is lehet semmi gond. Nem is foglalkoztam különösebben az egészséges életmóddal, a megfelelő táplálkozással. Évekkel ezelőtt erősen allergiás lettem. Rengeteg allergiás gyógyszert kipróbáltam, de csak a tüneteket tudták csillapítani. Amióta a Vision termékeket fogyasztom, nagy mértékben csökkentek az allergiás reakciók. Ma már az egész családom fogyasztja a Vision termékeket, mert megtanultam, hogy a megelőzés sokkal könnyebb út, mint a megoldás. Megoldást kerestem a 16 éve fennálló komoly bélbetegségemre. Nagyon sok táplálékkiegészítőt kipróbáltam, de a Vision bizonyult a leghatékonyabbnak. Ennek hatására kezdtem el foglalkozni az üzlettel. 28 éve dolgozom az egészségügyben, több éve vezetőasszisztensként. Jelenleg fizetéskiegészítésnek szánom, de törekszem arra, hogy mihamarabb elérjem az anyagi függetlenségemet, mert a Vision a jövő. A sikerhez vezető úton fontos a kitartás. Sok mindent átéltem, megéltem életemben. Voltam nagyon sikeres ismert vállalkozó, mellette családapa, férj, és több éve nemzetközi szintű hálózatépítőnek hallom magam. Fontos a Vision cég filozófiája, mely a tökéletes egészség választását kínálja mindenkinek. Természetesen ideértve az anyagi egészséget is. Nem lehet való tekintet nélkül, határon innen és túl valóban nemzetközi lehetőséget kínál, olyan értékeket, melyek a mai világban mindenkinek fontosak. Egészség, függetlenség, több szabadidő, anyagi biztonság, elismerés. A Vision társaság az önigényeire is kínálhat megoldást. Elérheti, megvalósíthatja céljait, kipróbálhatja magát és segítünk.